Ezt is azért, tehát elsősorban nekem mutatnám. Arra kérlek szépen, hogy egy vizes, nedves fültisztító pálcával a sebek, tehát ugye a szúrt sebek meg a környékét mindkét irányból légy szíves, rendesen töröl, vagy mosogasd meg. Egyik nap volt egy vendégem, mutatta, azzal jött vissza azzal a problémával, hogy nem áll így meg az ékszere így, ahogy most neked, hanem mindig így visszahúzódik. Hát azért nem állt meg neki, mert itt tele volt alvat vérrel, meg lerakódással, és ez szépen visszajött, kitisztítottuk, és ugyanígy mozgott neki újra. Tehát meg kell tisztítani, jó? Ott belül, hát tulajdonképpen ezt a két sebet, amit most szúrtam. Minden nap, jó? És a pálca másik végével tetránkrémet, bocsánat, ezt mutatom, tetránkrémet legyetek szívesek odakenni, tehát kiveszel, ezt meg is mutatom, hogy hogyan, jó? Kiveszünk egy kis krémet, és ezt napközben is lehet kenni, hiszen nem látszik, teljesen láthatatlan. Picit, ha felemeled, megköszönöm. Megemelem az orr ékszert, és nézzétek, itt szépen be lehet fordítani ide a krémet. Érzed, hogy ott kenem? Igen. Aztán kenek a másik felére is, és oda is, és teljesen láthatatlan, mégis egész nap kezeled az orrodat, jó? És ezek a fálca is teljesen higiénikus, fogod és eldobod, és akkor mehet vissza a helyére. És aztán, amikor ez megvolt, egy kicsit így meg is mozgathatod majd az ékszeredet. És ennyi, jó? Nagyon szépen, gyorsan, jó, nincsen vele semmi gond, vele megigazítom, mert egy kicsit elmozdul. Hát azért ez mozogni fog. Igen. Jó? Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm.